Alaposan felkészülhettek a Debrecen elleni mérkőzésre a nyíregyházi kosarasok, mivel a január közepére kiírt Szeged elleni meccs időpont egyeztetési nehézségek miatt későbbre került, majd a következő fordulóban szabadnapos volt az NKS. A sok edzés közepette azonban éles gyakorlásra is szükségük volt a lányoknak, így Nagyváradon játszott egy felkészülési mérkőzés Farkasiczky Gyuláné együttese. Jó volt ez a mérkőzés, pontosan azért volt jó, mert kijöttek a hibák, tehát azok a dolgok, amikben egy picit ugye eltespettünk itt, vagy amire nem fektettünk olyan hangsúlyt, az egyértelműen. Az is látszott, hogy fizikálisan talán nincs gond a csapattal. Az első fél időben, ha azt mondjuk, hogy egy ilyen 15-20 pontos volt a különbség, a végére azért egy ilyen 50-60 pontos győzelmet arattunk, tehát a második fél időben egyértelműen kijött a fizikai fölényünk. Ettől függetlenül láttuk, hogy vannak olyan epizódok a játékunkban, tehát a 2-2 védése, vagy az 1-1 elleni játéknak a védése, a gyors lendületes 1-1-eket azért nem úgy tudtuk megállítani, hogy mi szerettük volna. Ezen a héten erre kell a nagyobb hangsúlyt fektetni majd. Az NKS ősszel 9 győzelem mellett mindössze egy vereséget szenvedett. A csapat legeredményesebb játékosa, Farkasiczky Orsolya szerint az ellenfelek többsége erősített a szünetben, így nem lesz egyszerű megismételni a bajnokság első felében nyújtott teljesítményüket. Fel tudnak készülni igazából ránk, míg más csapatoknál könnyebb. Tehát a Pest csapathoz például simán lehet igazolni akár egyik csapatból másikba, hogy azt tavaly meg is tette például a TF, hogy ott egy MTK-s játékos átkerült hozzájuk, illetve amit édesanyám is említett a Kecskemétnél, Vasasnál, tehát fent, illetve más csapatoknál ezt könnyebb megoldani nálunk. A kicsik, nagyon kicsik még a 2001-esek, ugye ők most vannak középiskolába menni, úgyhogy mi abból főzünk, amink van, amit ugye az év elején sikerült megoldanunk. Hát függetlenül ugyanolyan keményen fogunk tovább dolgozni, és a célom még mindig az érem. A nyíregyházi kosársuli együttese vasárnap lép pályára Debrecenben. Aztán újabb szabadnap, majd idegenbeli mérkőzés következik, így ebben az évben először február 21-én játszanak hazai környezetben Farkasiczkyék.